Mindig azt mondom, hogy ma egy nagy kedvencemet mutatom meg nektek, de az a helyzet, hogy ez tényleg így is van. Szerintem Ricsi sincsen ezzel másképp. Vannak sütemények, amit enni szeretünk jobban, van, amit elkészíteni esik jobban, de egy a közös, hogy kedvencet nem tudnánk választani. Ma a zserbó lesz terítéken. Szerintem sokat elárulok azzal, ha elmondom, hogy a cicánk is erről a sütiről kapta az eredeti nevét. Sokakkal ellentétben én nem azt a magas, vastag tésztás zserbót készítem, hanem én úgy szoktam csinálni, hogy a tészta rétegek csak annyira legyenek vastagok, mint a töltelék rétegek. Ráadásul nálunk a családban hagyomány, hogy ha már egyszer nekiállunk, akkor nem csak a hagyományos baracklekváros diós változatot készítjük el, hanem mákosat is csinálunk megy vagy szilvalekvárral. Kezdésként be kell gyúrni a tésztát. Mivel ez egy élesztős tészta, ezért először a tejet megmelegítem, de csak annyira, hogy éppen langyos legyen. Ebbe belemorzsolom az élesztőt, szórok bele egy kevés cukrot, és félreteszem, hogy fel tudjon futni. Addig egy nagy tálban a lisztet, a sütőport, a szobahőmérsékletű vajat, a tojást, a porcukrot, a vaníliás cukrot és a tejfölt elkezdem összegyúrni. Majd mielőtt teljesen összeállna, hozzáöntöm az élesztős tejet. Ezeket jó alaposan összegyúrom, amíg egy szép kis gombócot nem kapok belőle. Ezt lemérem, hogy hány gramm, és ez alapján osztom 4 kisebb gombócra. A 4 kicsi gombócot alaposan átgyúrom, majd nagyjából négyzet alakúra igazítom őket, hogy ezzel könnyítsem majd a nyújtást, és alaposan lefóliázva beteszem a hűtőbe minimum 3 órára, de inkább egy egész éjszakára. A diót ledarálom, de nem teljesen finomra, hanem úgy, hogy maradjanak benne darabok. A baracklekvárt is, ha gondoljátok, át lehet turmixolni, de én szeretem, hogyha vannak benne kicsit nagyobb barackok. A tésztákat kiveszem a hűtőből, és vékonyan lisztezett deszkán fogom kinyújtani. Az lenne a cél, hogy ez a négyzet alak megmaradjon, ugyanis én most egy 25x25 cm-es magas falu tepsiben fogom megsütni. Egy téglalapot kirakok a deszkára, majd a már korábban bemutatott technikával belülről kifelé kinyújtom az egyik sarkot, majd a vele átlósat, majd következhet a maradék 2 sarok és a szélek szép sorban. Mindig csak középről kifelé. Ez a tészta még egy picit összébb fog ugrani, úgyhogy először mindegyiket kinyújtom, félreteszem őket nagyjából 10 percre, és majd utána tudjuk összeállítani. Most, hogy elérték a kívánt méretet, az egyik tésztát ráfektetem a tepsi aljára, szépen körbevágom a széleket, majd az egyik felét megkenem baracklekvárral, a másik felét pedig szilvalekvárral. A darált dióval megszórom a barackos oldalt, a darált mákkal pedig a szilvás oldalt, és következhet a következő tésztaréteg. Megismétlem még egyszer, baracklekvár, szilvalekvár, darált dió, darált mák, és jöhet a tészta. Majd pedig még egyszer lefutjuk ugyanezt a kört, és egy tésztával befejezzük. Egy hosszabb villával óvatosan megszurkálom, hogy sütés közben ne puposodjon majd össze-vissza, majd pedig nagyjából 30-40 percig 180 fokos sütőben sütni kell. Sajnos sütés után egy hosszabb várakozás következik, ugyanis meg kell várni, amíg teljesen kihűl a zserbó. Amikor lekerül róla a keret, akkor nagyon szépen látszik, hogy meddig tart a barackos diós rész, és hol kezdődik a mákos, úgyhogy itt könnyen félbe tudjuk vágni. A hagyományos zserbó tetejét fényes csoki réteg fedi, ami az ízéhez is hozzátesz, úgyhogy ettől most én sem fogok eltérni a hagyományos diós oldal esetében. Viszont a mákos szilvalekvároshoz talán egy kicsit jobban illik a fehér csoki. A csoki réteghez a csokoládét temperálni kell, amit Ricsi már egy korábbi videóban megmutatott nektek, hogy hogyan kell csinálni, és én most az egyszerűség kedvéért ezek közül az oltásos technológiát fogom választani. Ehhez az étcsoki nagyjából 70%-át 20 másodperces etapokban megmelegítem a mikróban. Ez úgy néz ki, hogy beteszem 20 másodpercre, majd alaposan átkeverem a csokit, és mehet vissza megint 20 másodpercre. Ez nagyon fontos, mert így nem tud leégni, és gyönyörűen megolvad. Amikor ez megtörtént, hozzárakom a maradék 30%-ot, és ráöntöm a zserbó tetejére. Óvatosan elkenem, és már készen is van. Ne aggódjatok, hogyha kicsit lefolyik a széleken, ugyanis tálalás előtt majd még ezeket vékonyan le kell vágnunk. Megismétlem ugyanezt a folyamatot a fehér csokival is, csak erre még szórok egy nagyon kevés darált mákot is, hogy jobban nézzen ki a teteje.
Készen is vagyunk, már csak szeletelni kell. Ezzel retro sorozatunk új részének végére értünk. Remélem már tűkön ülve várjátok, hogy eláruljam, hol találjátok a receptet, és ti is meg tudjátok csinálni. Ez szokás szerint a videó alatti leírásban lesz, és ha tetszett ez a vegyes zsárbós adásunk, akkor nyomjatok rá a like jelre. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!